mesét mesélek nektek. Egyszer régen, nagyon régen, kerekerdő közepében. Kerekerdő, te puncsi! Jöjjön már egy modernebb sztori! Egyszer régen, nagyon régen, a belváros közepében, ott is a főtéren, a kocsma mellett a harmadik részen, ott lakott a nagymama. Néhány utcával arrébb pedig Piroska, az unokája. Piroska minden nap az iskolából menet, betért a nagymamához, mert otthon csak update-et ehetett. De a nagyi az ám finom kajákat főzött. Kacsasült, libamáj, zsírban tocsogó fincsi falatok. Piroska ezért minden nap a nagymamához ellátogatott. Anya, ez rossz volt, hogy kacsát eszik. Hello, Piros! Hello, Ordas! Mit akarsz? Te rustya farkas! Jaj, már Piros! Beszélni akarok veled! Te Ordas, nem láttad, hogy éppen SMS-ezek? Meg a Facebookon csetelek? Meg posztot lájkolok? Nincs időm rá, te tulok! Jaj, már Piros! Hát hozzád szólni tilos? Na megállj! Állj meg, Piros! Nem látod, hogy piros? Tilos a piros! A zebrán átmenni csak akkor szabad, ha zöldet mutat a lámpa. Ó, bocsánat, vadászul. Na majd megyek a nagyithoz, azt elmondom neki, hogy micsoda rossz leány vagy, de. Jaj, de kérem, nem mondjam meg. Jaj. Ekközben a farkas gonosz cseg eszed. Csak úgy mendegélt sumákul, és arra gondolt, milyen jó lenne valahogy túljárni a Piroska eszén. Aha, meg is van. Piros minden nap a nagymamánál eszik, majd én helyettesítem Pirost, és majd én eszek ott. Klingelingeling! Klingelingeling! Oh, a kínaiban nem vettem magamnak piros gúnyát. Na mindegy. Ki az? Gyere be, Piroska! Hello, nagymama! Hú, de rút vagy ma, Piroska! Mi történt veled? Hát, semmi, nagymama, csak tinédzserkedek, és a pattanásaim előjöttek. Na jó van, Piros, ülj le, azt tegyél! Nagymama elfordult a hűtő felé, és ekkor a gonosz farkas bekapta a nagymamát. Hú, ez aztán egy öreg rágott csont volt, gyerekek, nem gondoljátok? Kicsit már régi bódi volt a nagyi. Na nem baj, most már jöhet a Piros. Majd én túljárok az eszén. Ezzel a farkas lefeküdt aludni. Klingelingeling! Azt hiszem megjött a Piros. Jobb, ha jól betakarózok, mert akkor nem ismer rám. Hello, Nagyi! Na mi van, Piros? Kaptál egyest az iskolába? Nem, Nagyi, jó kislány voltam. Na oké, akkor menjél, egyél. De Nagyi, neked olyan furcsa a szemed. Miért olyan nagy a szemed ma? Ha felvettem az okulárét, hogy jobban lássalak. De Nagyi, neked olyan furcsa ma az orrod. Miért olyan nedves, taknyos? Hogy jobban szagolhassalak? Meg is vártam egy kicsit. Hülye hágy, egy vírus. Na de Nagyi, hát a szád miért olyan nagy? Azért, hogy jobban bekapassalak! Ezzel a farkas ráugrott a Piroskára, és őt is megette. Igen ám, de a nagymamának öreg volt a csontja. Piroska meg kicsit piros volt, ez volt a gondja. Úgyhogy a farkasnak egy kicsit a gyomra tele lett. Hú, de kövér lettem, azt hiszem holnaptól én is update-elek. Ezzel lefeküdt az ágyba. Jól be is aludt, mert tele volt ám a pocakja.
arra jár a vadász. Na hát, azt a terem buráját ez a nagymama, ez hogy horkol, még az utca forgalmától is kihallik. Megnézem én már, gyanús ez nekem, mert nagymama ilyenkor nem nagyon alszik ám. Azt a kutya fáját, ez egy ronda farkas! Na vártsuk. Felébreszem? Ne ébreszem. De hol van a nagymama és a piroska? Láttátok, gyerekek? Megette! Megette? Ó, édes Istenem! Na akkor eszembe jutott valami. Kiváljuk a hasát. Milyen bélmozgása van. Ó, azt a kutya fáját. Jaj, köszi vadász, jaj, köszönöm vadász, megyek lefürdök. Ezzel kizette a nagymamát. Jaj, köszi vadász, ezzel kiszedte a piroskát. Na már, most a vadász összevarta a farkas gyomrát, de ezt nem mutatom nektek, mert ez horrorfilm jelenet. A nagymama meg a piroska elbújtak. Ez alatt azt agyalta ki ez a okos, szuper vadász, hogy teletölti a farkas hasát. Szerintetek mit töltött bele? Mi álmat csinálsz egy horrorfilmet? Homokot? Nem, a homok nem jó. Szerintetek még mit tölthetett a hasába? Kő! Követ? Nem is rossz ötlet, de mivel a városban laktak, nem volt elég kő, így a nagymama spájzába ment és teletöltötte csipös kolbásszal a gyomrát a farkasnak. Aztán összevarta. A farkas egyszer csak ébredezett. Jaj, de ég a gyomrom, úristen, valamit kéne innom. Megnézte a nagymama hűtőjét, de ott csak konyak volt. Meg sütőrum. Fúj, alkohol nem jó, ne igyatok soha alkoholt. Elindult hát a kúthoz. Ahogy mentegért, talált egy régi módi díszkutat, abból inni akart, de akkor a vadász mögötte termett, és sup! A farkas belelökte. Megdöglött a szegény farkas. Mi nem csinálsz egy horrorfilmet? Itt a mese, itt a vége.